A Mercantil Bank Liga 37. fordulójában a 16. helyen álló HR Rend Kozár Michelin fogadta a 8. helyen álló Szombathelyi Haladás klubját. A győri győzelem után még elszántabban küzdő Kozár Michelinek hátrányból fordítva győzték le a Haladást, újabb hatalmas lépést téve a bentmaradás felé. A Kovácsi Zoltán által vezetett mérkőzés a vendégek támadásával indult, amikor a 4. percben egy szögletet követően Molnár fejelt a kapura, de egy védő kifejelte a labdát. A 8. percben már a hazaiak vezettek támadást, Vajda passzolta a labdát szélről középre Kosznovszkinak, aki tökéletes ütemben ugratta ki Bartát, akinek már csak a kapus kellett megvernie, de lövése a kapu mellé ment. Nagy helyzet maradt kihasználatlanul. A 10. percben a hazaiak középpályása Horváth Dániel lőtt kapu mellé. Tovább támadtak a hazaiak, és a 16. percben Beke próbálkozott éles szögből, de Múzsics fogta a lövését. A 17. percben visszatámadtak a vendégek, és Horváth lövését kellett blokkolni a Várkonyinak. A hazaiak előtt újabb nagy helyzet adódott a 44. percben, amikor egy hazai szöglet után egy kis kavarodás volt a vendégkapu előtt, de a lepattanó labdát a földön fekvő Füredi elrúgta az érkező Túri elől. A második félidőt a Kozár Michelinek kezdték jobban, a 48. percben már Vajda Roland lőtt éles szögből, de lövése a kapu mellé szállt. Az 52. percben a vendégek lendültek volna támadásba, de jól érkezett a kapuból Lékai, és még időben felszabadított. Az 56. percben Horváth Dániel távoli löketét blokkolta a becsúszó Bolla. A hazaiak következő veszélyes lövését egy szép kontrát követően Fogyicska eresztette a kapura éles szögből az 59. percben, de lövését kitornázta Múzsics. A 67. percben azonban mégis a talán fáradtabbnak tűlő Haladás szerezte meg a vezetést, amikor Doktori csiramodott meg a szélen, és szép cselek után a kapuba lőtte a labdát. Nem adták fel a küzdelmet a hazaiak, a 71. percben Daru passzolt Fogyicskának a szélre, aki éles szögből lőtt, amit Bolla még sikeresen blokkolt, de a kipattanó Fogyicskához került, aki beadta a labdát az érkező Darunak, ő pedig remekül érkezett és kíméletlenül a kapu bal oldalába fejelt. A 75. percben újra támadtak a Michelinek, Fogyicska ment el a jobb szélen és adta be a labdát középre, amire Kosznovszki érkezett és lőtt, de a labda kipattant a felső lécről. A 76. percben a hazaiak szögletét követően Várkonyi feje sem ment a kapu mellé. Meglett az eredménye a hazaiak nyomásának, a 80. percben Kun passzolt középre, Kirchner pedig Kosznovszki elé tálalta a labdát, aki kapásból a hálóba bombázta a labdát. A 82. percben egy gyors hazai támadás végén Fogyicska ment még el a szélen és passzolt középre, de felszabadítottak. A mérkőzést követően a hazaiak részéről Takács Lajos büszkén nyilatkozott a csapatról. Szépen köszönjük, nagyon nehéz mérkőzés volt már csak a talaj miatt is, mert a másik pedig, hogy 1-0-ra vezetett a Szombat, és onnan megmutatták a fiúk, hogy milyen tartás van bennük, és hogy jó csapat vagyunk. A vendégek vezetőedzője, Michal Hip, csalódottan beszélt a mérkőzésről. Egy szép akció után vezetést tudtunk szerezni. Ale žiaľ Bohu, rýchlo sme dostali vyrovnávajúci gól po našej, treba povedať, chybe v strede ihriska. Közepán egy individuális chyba után a hazai csapat 5 perc után kiegyenlített. A super potom silou od vôle a so šťastím tečovanou strelou nakoniec ten zápas dotiahol do víťazného konca. És úgy gondolom, a hazai csapat egy szerencsés gól után nagy akarattal megszerezte a vezetést és megnyerte a mérkőzést. A mérkőzés megfordító hazaiak nagy sikert arattak, ugyanis történelmük során először győzték le a Haladás első számú csapatát. Az utolsó mérkőzés előtt bennmaradó helyen áll a HR Rend Kozár Michelin, egy siófoki győzelem pedig egyértelműen a csapat biztos bennmaradását jelenteni.